A negyedik helyezett fogadta a harmadikat, így a viharos szél ellenére jó mérkőzésre számíthattak a Várkerti pályára kilátogató szurkolók. Az első negyed órában kiegyenlített volt a játék, a hatodik percben Molnár került helyzetbe, Lékai viszont védte a mezőkövesdi játékos lövését. A 19. percben a hazai kapus a 16-oson kívül ütközött Hefflerrel, vadjátékvezető pedig kiállította Lékait. A szünetig hátralévő időben nem forogtak igazán veszélyben a kapuk, fordulás után viszont aktívabb lett mindkét együttes. A hazaiak hősiesen védekeztek, a mezőkövest pedig nem tudott igazán nagy helyzetet kialakítani. A 85. percben Molnár lőtt centiméterekkel a kisvárdai kapu fölé, a 92. percben Cserié lehetett volna a slusszpoén, a támadó lövése azonban elzúgott Dombó kapujának jobb felső sarka mellett, így maradt a döntetlen, amelynek a hazaiak örülhettek jobban. A korai kiállítás átírta a forgatókönyvünket. Szerettünk volna itthon hazai közönség előtt 3 pontot szerezni, megnyerni ezt a mérkőzést, de sajnos onnantól kezdve védekezésre kényszerültünk. És annak ellenére, hogy az ellenfél igazán nagy helyzetet nem tudott kialakítani, egy szituációt leszámítva, nekünk viszont voltak olyan lehetőségünk, amelyekből gólokat tudtunk volna szerezni, akár még a 93. percben is. A vendégek edzője amiatt volt bosszús, hogy az emberelőnyt nem tudta győzelemre váltani a csapata. Megszereztük az előnyt, amit jelen pillanatban egy kiállítást hozott, voltak lehetőségeink emberelőnyünkben, azt nem tudtuk kihasználni, illetve volt egy 100%-os 11-est, amit elvettek tőlünk, és most a sokadik alkalom az, amikor a csapatom ellen tévednek. Összességében azt kell, hogy mondjam, megtett mindent a csapat a győzelemért. Ma ez nem sikerült, de azt hozzá kell tennem, hogy egy hősiesen visszazáró és szervezetten védekező ellenfél ellen 2-3 lehetőségünk így is megvolt, nem tudtunk betalálni. Én azt gondolom, hogy jó úton vagyunk. A forduló további eredményei Szeged-Dunaújváros 0-2, Soroksár-Budaörs 1-0, Gyirmót-Vác 6-0, Sopron-Siófok 1-2, Szolnok-Zalaegerszeg 3-1, Csákvár-Balmazújváros 0-1 és Ajka-Sziget-Szentmiklós 1-2. A tabella élén az 56 pontos Gyirmót áll, megelőzve az egyaránt 42 pontos Zalaegerszeget és Mezőkövesdet, valamint a 40 pontos Kisvárdát. A várdaiak a következő fordulóban Dunaújvárosban lépnek majd pályára.